vihar! Egy kellemes, meleg nap a mai. Pepa és Zsoli piknikezik. Itt van neked egy kis narancslé, Maci. Mit mondasz? Nagyon köszönöm, Pepa. Nagyon szívesen, Maci. Itt van neked egy kis narancslé, Dino bácsi. Mit is mondtál? Grrr. Neked is nagyon szívesen, Dino bácsi. Szeretne Maci úr vagy Dino bácsi egy kis süteményt? Nem vagyunk éhesek. Pepa és Zsoli az összes sütit megehetik. Köszönöm, Maci. Mi ez a furcsa zaj? Pepa, Zsoli, gyorsan gyertek be a házba! Mama, olyan furcsa hangot hallottunk! Dörög az ég, Pepa. Azt jelenti, sok villám lesz nagyon nagy esővel. Gyorsan be a házba, mielőtt esni kezd! Ne aggódjatok! Még nagyon messze van innen ez a vihar. Az ég egyre sötétebb és sötétebb. Hatalmas vihar készülődik. Pepa, Zsoli, az összes játékot behoztátok a kertből. Dino bácsi! Jól van, Dino bácsi biztonságban van. Maci, Macit a kertben felejtettem. Vizes lesz. Ne aggódj, Pepa. Papa Malac megmenti Macit. Jobb, ha sietsz, Papa Malac. Mindjárt esni fog az eső. Én mindent tudok az ivatarokról. Még sokáig nem esik. Ahogy gondoltam, még sok idő van, mire elered. Szegény Maci, bőrigázott. Igen, szegény Maci, szárítsuk meg. Szegény Maci. Kész is vagy, Maci, megszáradtál. Pepci, mi lesz szegény papával? Én is bőrigáztam. Ó, ne haragudj, Papa Malac, megszárítunk. Meg is vagy, Papa Malac, szépen és szárazon. Az eső bejön a házba. Vizes lesz a padló. Újjaj, mit tegyünk, Papa Malac? Ne aggódjatok! Papa Malac egy vödörrel próbálja felfogni a vizet. Szép volt, Papa Malac. Pofon egyszerű volt. Mi ez? Gyorsan, kell még valami a víz alá. Ügyes vagy, Pepa. Pofon egyszerű. Mama, nagyon hangosan dörög az ég. Semmi baj, gyerekek, ne féljetek. Számoljunk minden dörgés és villámlás között. Minél tovább tudunk számolni, annál messzebb van a vihar. 1, 2, 3. Ez 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ez 5. A vihar távolodik. A vihar elment. Hurrá! A vihar miatt a kert tele van sáros pocsolyákkal. Pepa szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Imádom a vihart. Jó sok sáros pocsolyát csinál. Fröccs, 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 fröccs! A fogtündér. Pepa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a spagetti. Micsoda zajok! Végeztem! Akkor maradjatok csöndben.
ez? Ez egy fog. És honnan jöhetett ki? Peppa, jó lenne, ha tükörbe néznél. Oh. Ez az én fogam. És ki esett? Semmi baj, Peppa. Csak egy tejfog volt. Mindenkinek kiesik. Nő helyette új mama. Igen, persze, Peppa. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fogtündér. Fogtündér? Igen, a fogtündér. Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. A fogtündér elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes pénzérmét. Ha nagy leszek, fogtündér akarok lenni. Ohohoho. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Dino bácsi. Dino bácsi. Gyorsan, Zsoli, lefekvés. Nehogy lemaradjunk a fogtündérről. Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogat mos. Peppa, mit csinálsz? Megmosom a fogam, hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Peppa alig várja az éjszakát. Peppa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó hét, Peppa és Zsoli. Jó hét, mama. Jó hét, papa. Jó hét, kis palackáim. Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért. Ez a fogtündér sokat késik. A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hogy van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak nem a fogtündér. Zsoli, te is hallod? Ó, Zsoli! Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Zsoli nem tudott egész reggelig ébren maradni, de én igen. Akkor is fent maradok, és megvárom a fogtündért. Csak nem fogok elaludni. Megjött a fogtündér. De Peppa elaludt. Hello, Peppa! Elfogadod ezt az érmét cserébe a fogacskádért? Milyen csillogó fog? Köszönöm, Peppa! Jó hét! Peppa, Zsoli, ébresztő reggel van. Mi? Én nem is aludtam. Na, itt járt a fogtündér? Nem. Nézzük be a párnád alá. Ide néz, Peppa. A fogtündér itt hagyott neked a fogacskádért egy érmét. Hurrá! Mégis elaludtál, nem igaz? Lehet, hogy pár percre elszundikáltam. De legközelebb fennmaradok reggelig, és meglesem azt a híres fogtündért. A suli buli. Ma nagy buli lesz az iskolában. Peppa szereti a rendezvényeket. Itt vannak Peppa barátai. Cili Cica, Zsuzsi Bari, Dani Kutyus, Rebeka Nyuszi és Pedro Póni. Sziasztok! Szeretem a nagy bulikat. Én is. Mi lesz a legjobb? Az arcfestés. Az a sok lufi. Az ugrálóvár lesz a legjobb. Én mindent szeretek. Jól választottál, Peppa. Később még beszélünk. Akkor később. Zsoli, mondd te, mit szeretnél? Dino bácsi. Grrr. Sajnálom, de itt nincsenek dinoszauruszok, Zsoli. Talán találunk egy nagy dínos lufit. Szerinted létezik dínos lufi, papa malac? Nagyon remélem. E
először elmehetünk arcfestésre Zsolival? Hát persze! Nyuszi néni tigrisnek festette ki Peppa barátait. Készen vagy, Zsuzsi? Igazi tigris lettél? Köszönöm, Nyuszi néni! Hű, tetszik a képed, Zsuzsi? Kis cica lettél? Nem, tigris vagyok! Peppa, szeretnéd, ha kifestenélek? Igen, kérem. Lehetnék elefánt. Ó, kicsim, azt nem tudok festeni, de tigrist igen. Jó, legyen tigris. Készen vagy, Peppa, igazi kis tigris. Tigris vagyok. Zsoli, te mi szeretnél lenni? Dino bácsi. Dinoszaurusz? Mit szólnál a tigrishez? Azt jobban tudok. Tigris vagyok. Én is. A tigrisek nem ugatnak. Te honnan tudod? Mert a tigrisek nagymacskák. Én is cica vagyok. Cili, megmutatod, hogy kell tigrisnek lenni? Jól van. A tigrisek nagyon-nagyon lassan osonnak. Aztán hoppá! A tigrisek viszonylag gyakran mosdanak. De ha valahol jól érzik magukat, darambolnak. Sziasztok, gyerekek! Jóságos ég! Hisz ezek tigrisek? Nem mutatom, milyenek az igazi tigrisek! Na, kis tigrisek, most mit csináljunk? Dino bácsi! Így van! Keressünk Zsolinak egy dínós lufit! Mindenki kaphat egy lufit! Hurrá! Jó napot, gazella asszony! Lufit szeretnénk venni. Csak tessék, nagyon sok fajtával készültünk. Kaphatnék egy elefántosat. Legyen a tiéd, Peppa. Kengurusat szeretnék. Oroszlánost. Majmosat. Papagájosat. Szerencsétek van, már adom is. És a legfontosabb, egy dínós lufi lenne a kis Zsolinak. Ó, jaj. Azt hiszem, dinoszauruszos lufink sajnos nincsen. Ne sírj, Zsoli! Van egy ötletem. Kaphatnánk két hosszú lufit? Mindenki ide nézzen! Mit csinál a papa ezekkel a lufikkal? Kitalálja valaki, ez milyen állat? Ez egy kenguru? Nem! Hanem... Dino bácsi! Így van! Dinoszaurusz! Papa Malac csinált egy lufi dinót. Grrr! Dino bácsi! Irány az ugrálóvár! Peppa nagyon szereti az ugrálót. Minden gyerek imádja az ugrálót. Ez innen a legjobb iskolai bújja. Gyerekekre vigyázni! Mama Malac és Papa Malac nem tölti otthon az estét. Nagymami és nagypapi fog vigyázni a gyerekekre. Nagymami! Nagypapi! Nem mami, nagypapi! Szervusztok, kis drágáim! Sziasztok! Peppa, Zsoli, lefeküdni gyorsan! Jó ét, kis malackáim! Jó ét, szép álmokat! Jó ét, mama! Jó ét, papa! Milyen aranyosak! Most szépen aludjatok! Igen, mama! Olyan jól neveltek! Mama Malac és Papa Malac elindul otthonról. Peppa és Zsoli annyira jók. Rögtön el is aludtak, ahogy az anyjuk kérte őket. Ez a gyerekvigyázás egyszerű. Zsoli! Zsoli, ébren vagy? Psszt!
Milyen furcsa zajok? Talán megnézhetnénk, mi újság az emeleten. Peppa, Zsoli, ébren vagytok? Nos, igazam volt. Gyorsan elaludtak. Akkor ezek szerint mégsem Peppa és Zsoli csapta azt a hatalmas zajt. Én nem hallok semmit. Azt hiszem, a gyerekek valóban alszanak. Nézzük meg, hogy mi van a tévében. Kertészkedés. Ma a rózsákról fogunk beszélni. Ó, imádom a kertészkedős műsorokat. A Kivcs Géc egy rendkívül tüskés rózsafaj. A metszést kezdjük a virág tetejénél, majd lefelé haladva nyessük le a kis hajtásokat. Nagypapi! Peppa, Zsoli, már rég aludnotok kéne. Zsoli és én nem vagyunk álmosak. Tévészhetünk veletek. Végül is egy kis tévénézés talán majd elálmosít titeket. Hurrá! A grönlandi rózsa egy ritka és különleges élmény a kertészek számára, de sajnos elég lassan nő mérsékelt éghajlaton. Ez a műsor nagyon unalmas. Nagypapi, nem játszhatnánk azt, hogy feldobsz, aztán elkapsz minket? Rendben, de mindenki csak egyszer. Ó, nehezebbnek tűnsz, mint régen. Most Zsoli következik. Én jövök. No, ez az. Magasabbra. No. Nagypapi talán egy kicsit elfáradt. Megvan. Nagymami, fogócskázzunk. Te vagy a fogó. Kapjál, ha tudsz. De igen, és elfáradt. Úgyse kapsz el. Mama Malac és Papa Malac hazaért. Remélem, a mi kis malackáink már alszanak. Ha-hú, van itt valaki? A kicsik valóban alszanak, és a nagyok is. Ahó! Peppa és Zsoli nagyon izgatott ma reggel, hiszen esik a hó. Mama, kimehetünk a hóba játszani? Igen, de kint nagyon hideg van. Melegen öltözzetek fel. Hurrá! És ne feledkezzetek meg a sárról, kesztyűről, sapkáról! Nagyon lehűlt a levegő. Peppa és Zsoli felveszi a sapkát, sálat és a kesztyűt. Gyere, Zsoli! Peppa és Zsoli lábnyomokat gyárt a hóban. Peppa és Zsoli imád lábnyomokat gyártani. Jajaj! Kicsit se vicces. Zsoli, hógolyózzunk! Peppa gyúrt egy hógolyót. Peppa és Zsoli nagyon jól szórakozik. Zsoli, gyere vissza, te malac! Oh!
Hűha, úgy látszik, kicsit eldurvult a játék. Ne haragudj! Zsoli, építsünk hóembert! Peppa és Zsoli hóembert épít. Először a testét. Zsoli, ez lesz a hóember teste. Aztán pedig a fejét. És most jön a karja, a szeme és a szája. Zsoli talált ágakat a karoknak. Peppa talált köveket a szájnak és a szemeknek. Ez az arca. Már csak a hóember orra hiányzik. Peppa hozott egy répát. Ebből lesz a hóember orra. A hóember boldognak látszik, de előfordulhat, hogy fázik. A hóembernek kéne valami roha, hogy felmelegedjen. Zsoli talált pár ruhát, amit ráadhatnak a hóemberre. A hóembernek lett kalapja, sálja és kesztyűje. Mama, papa, gyertek gyorsan! Mama malacon is van sapka, sál meg kesztyű. Soha életemben nem láttam ilyen szép hóembert. Papa malac, mintha fázna. Miért nincs rajta sem sál, sem kesztyű, sem sapka? Papa malac, miért nem hord a sapkát, sálat és kesztyűt? Nem tudom, hol vannak. Sehol sem találom. Azt hiszem, tudom, hová tűntek a papa téli ruhái. A papa kesztyűje, sapkája és sálja a hóembert melegíti. Az áruha. Peppa és Zsoli a szülői hálóban játszik. Ez meg mi? Peppa talált egy doboz ruhát. Ez a papa kalapja. Ez meg a mama ruhája. Zsoli, öltözzünk be, mi leszünk a saját szüleink. Tessék a kalap. És a papa kabátja. Szia, papa malac! Most én jövök. Felveszem a mama ruháját. És a mama kalapját. Papa malac, hol van a cipőd? Én is keresek valamit. Még nem vagyok olyan mutatós, mint mama malac. Peppa megtalálta mama sminkészletét. Aha! Csak egy kis púder. Gyönyörű. Még egy kis rúzs. Milyen szép mama malac. Gyere, papa malac. Menjünk dolgozni. Mama a számítógépnél ül. Hello, Peppa. Hello, Zsoli. Már elnézést kérek. Peppa, csak köszöntem. De én nem Peppa vagyok, hanem mama malac. Ó, persze, hogy ne. Szervusz, mama. Szervusz. Ő pedig papa malac. Zsoli. Téged is látlak, papa malac. Elnézést, de nagyon sok ma a dolgom. Halló? Igen? Jó napot, nem kérünk. Mondom nem, kösz viszlát. Peppa élvezi, hogy a mama bűrébe bújhat.
De Zsoli unatkozik egy kicsit. Bocs, papa malac, mindjárt kész vagyok. Na, kész is. Gyere, papa malac, ideje neked is dolgoznod. Viszlát, papa és mama malac. Szervusz! Papa malac felássa a kertet. Hello, Peppa! Hello, Zsoli! Nem vagyok Peppa, mama malac vagyok, ő pedig papa malac. Papa malac dolgozni szeretne. Ez kedves tőled, Peppa. Csak óvatosan, nagyon mély már a gödör. Remélem, nem a legszebb ruhádban jöttél ki gödröt ásni, papa. Én is nagyot akarok röffenteni. Hoztam egy kis fagyit. Fagyi! Peppa, Zsoli, evés előtt vegyétek le a koszos ruháitokat. Én mama malac vagyok, ő pedig papa malac. Biztos? Igen. Akkor hol van Peppa és Zsoli? Nem tudjuk. Elég nagy kár, mert a kedvenc fagyjukat hoztam. De ha nem találjuk meg őket... Itt vagyunk! Peppa, Zsoli, hát itt vagytok. Igen, mama, csak úgy tettünk, mintha mi lennénk a szüleink. Jól átvertek minket. Kincsvadászat. Nagyapi és nagymami kincsvadászatot készítettek elő az unokáknak. Nagymami megrajzolja a térképet. Nagyapi elássa a kincset a kertben egy titkos helyen. Nagyapi, elkészültél? Peppa és Zsoli mindjárt itt lesz. Csak semmi pánik, nagymami. Megjött Peppa és családja. Gyorsan, nagypapi, itt vannak. Ó, mindjárt kész. Nagyapi az utolsó pillanatban lett kész. Nagymami, megjöttünk. Mamami. Szervusztok, malackáim. Nagyapi. Papapi. Ó, kicsit engerészek. Peppa, Zsoli, ma kincsvadászatot játszunk. Valahol a kertben el van ásva a nagy kincs. Hű, kincs. De hol van? Még meg kell keresnetek. Tessék, egy térkép Peppának. És Zsoli megkapja a kalózkalapom. Ahaj, Zsoli kapitány! Elég bonyolult ez a térkép. Papa, segítesz? Szívesen segítek, Peppa. Ebben jó vagyok. Nem is annyira könnyű. Papa malac feje lefelé tartott. Talán fordítsd meg? Igen, észrevettem. Egyszerű. A piros kereszt jelöli a kincs helyét. De hol van a kertben ez a két almafa? Nem tudom. Segítsünk nektek? Igen, léci. Az első nyom üvegben van. De hol lehet a palack? Látom már. Peppa megtalálta az első nyomot. Egy üzenet a palackban. Ide nézzetek. Palackposta. Ügyes vagy, Peppa. Olvassuk el, mi áll benne. Ó, egy kalózhajóról érkezett. Mama, elolvasod a kalózok írását? Ez a kalóz elég olvashatatlanul ír. A kalózok írásával nincs semmi baj. Nem tudom kibogozni. A kalóz azt írta, hogy kövessétek a nyilakat. A nyilakat? Zsoli megtalálta a nyomot. Faágakból kirakott nyilakat. Nézzétek, erre mutatnak. Peppa és Zsoli követi a nyilakat. Nézd, Zsoli, egy kulcs. Peppa ismét nyomot talált. Egy kulcs. Ügyes vagy, Peppa. Már csak a ládát kell megtalálnotok.
ehhez a kulcshoz. De már nincsen több nyom. Vesd még egy pillantást a térképre. Nézd, Peppa, a rajzon két almafát látsz. Itt egy almafa. Á, és itt is egy almafa. Akkor itt kell lennie a kincsnek is. Nézzük meg. Ajjaj, szerintem itt nem lesz semmi. Várjatok, hallok valamit. Hú, a kincs. Hurrá! Jól, ügyes. És nálam van a láda kulcsa. Ó, el sem tudom hinni, aranypénzek. Mekkora szerencsénk van. Még annál is nagyobb, Papa Malac. Ha jobban megnézed, csokoládét rejtenek. Mindenkinek jut egy aranycsoki tallér. Peppa és Zsoli imádja a csokoládét. Minden malac szereti a csokoládét. Nagymami, nagyapi, ez volt életem legjobb kincsvadászata. Chloe az unokatesóm. Peppa és Zsoli a kertben játszik. Ide nekem, Zsoli! Túl erősen dobtad a labdát, Zsoli. A szabály szerint én nyertem. Most én jövök. Megint én nyertem. Peppa, Zsoli, ma eljön hozzánk az unokatestvéretek Chloe. Hurrá, Chloe unokatesó! Zsoli, Chloe nagylány már, mint én, úgyhogy ne keseredj el, ha téged túl kicsinek talál majd a játékhoz. Biztos, hogy Chloe mindkettőtökkel játszani fog. Megjött Chloe! Nagynéni elhozta Chloe-t egy napra Peppáékhoz. Chloe Peppa és Zsoli unokatestvére. Chloe egy kicsit idősebb, mint Peppa és Zsoli. Szia, Chloe! Szia, Peppa! Szia, Zsoli! Később találkozunk. Akartok játszani? Igen, fogócskázzunk. Peppa szeret fogócskázni. Ti még mindig fogócskáztok, az a játék kisbabáknak való. Ó, mi is csak azért szoktuk játszani, mert Zsoli nagyon szereti. Rendben, akkor játsszuk Zsoli kedvéért. Rendesen játszátok, vagy a dedós szabályokkal? Rendesen. Én kezdem. Peppa, te vagy a fogó. Kapjál, ha tudsz. Peppa a fogó. El kell kapni a Chloe-t és Zsolit. Kapj el! Zsoli, könnyedén el tudlak kapni téged, olyan kicsi vagy. Ez így nem ér. Te segítesz Zsolinak. Persze, mert olyan kicsi. Akarod, hogy neked is segítsek? Nem, nem kell segítség. Én is olyan nagy vagyok, mint te. Gyerünk már, Peppa. Próbálj meg elkapni. Úgysem kapsz el. Kapj el minket. Ez egy buta játék. Nem játszhatnánk valami mást? Rendben. Tudok egy igazán jó, nagyoknak való játékot. A neve ravaszróka. Ravaszróka? Én ravaszrókát akarok játszani. Az mi? Az egyikünk lesz a ravaszróka. A többiek meg mögötte osonnak. Én akarok ravaszróka lenni. Peppa lett a ravaszróka. Ő elfordul, a többiek pedig a háta mögött ólálkodnak. De ha Peppa megfordul és észrevesz valakit, vissza kell menniük a kezdővonalra. Zsoli, megláttalak. Menj vissza a starthoz. Megvagy. Nyertem. Még nem voltam kész, amikor léptél. A szabályok szerint bármikor indulhatok. Nem igaz, Zsoli? Most Chloe lesz a ravaszróka. Peppának és Zsolinak nagyon óvatosnak kell lennie. Wow! Peppa, megláttalak. Vissza az elejére. Ez nem ér. Túl sokáig néztél. A szabályok szerint addig nézek, ameddig csak akarok. Vissza az elejére. Zsoli a nyertes. Nem játszhatnánk mást? De igen. De csak felnőtt játékot. Megvan! Játsszuk a kedvenc játékomat. Nagyon felnőttes. Zsoli, tudod, mi Peppa kedvenc játéka? Peppa kedvenc játéka a sáros pocsolyákban való ugrálás. Zsoli, ha pocsolyában akarsz ugrálni, föl kell venned a csizmádat.
Neked is hoztam egy pár szép csizmát, Chloe. Túl nagy vagyok ahhoz, hogy pocsolyákban ugráljak. Ó, akkor én is. Zsoli szeret pocsolyákban ugrálni. Titokban Peppa is szeretett volna ugrálni a sárban, de idősebbnek akar tűnni. Úgy hallom, itt pocsolya ugráló verseny folyik. Mama malac és papa malac szeret pocsolyában ugrálni. Jó munkának tűnik. Igen, tényleg az. Talán van egy szabály, ami szerint a nagylányok is ugrálhatnak pocsolyákban. Igen, biztosan van. Versenyezzünk! Peppa és Chloe szeret sáros pocsolyában ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyában ugrálni. Még a nagylányok is. A vihar! Egy kellemes, meleg nap a mai. Peppa és Zsoli piknikezik. Itt van neked egy kis narancslé, Maci. Mit mondasz? Nagyon köszönöm, Peppa. Nagyon szívesen, Maci. Itt van neked egy kis narancslé, Dino bácsi. Mit is mondtál? Grrr. Neked is nagyon szívesen, Dino bácsi. Szeretne Maci úr vagy Dino bácsi egy kis süteményt? Nem vagyunk éhesek. Peppa és Zsoli az összes sütit megehetik. Köszönöm, Maci. Mi ez a furcsa zaj? Peppa, Zsoli, gyorsan gyertek be a házba! Mama, olyan furcsa hangot hallottunk! Dörög az ég, Peppa. Azt jelenti, sok villám lesz nagyon nagy esővel. Gyorsan be a házba, mielőtt esni kezd! Ne aggódjatok! Még nagyon messze van innen ez a vihar. Az ég egyre sötétebb és sötétebb. Hatalmas vihar készülődik. Peppa, Zsoli, az összes játékot behoztátok a kertből. Dino bácsi! Jól van, Dino bácsi biztonságban van. Maci! Macit a kertben felejtettem! Vizes lesz! Ne aggódj, Peppa! Papa malac megmenti Macit. Jobb, ha sietsz, papa malac, mindjárt esni fog az eső. Én mindent tudok az ivatarokról. Még sokáig nem esik. Ahogy gondoltam, még sok idő van, mire elered. Szegény Maci, bőrigázott. Igen, szegény Maci. Szárítsuk meg. Szegény Maci. Kész is vagy, Maci, megszáradtál. Öpcsi, mi lesz szegény papával? Én is bőrigáztam. Ó, ne haragudj, papa malac, megszárítunk. Meg is vagy, papa malac, szépen és szárazon. Ó. Az eső bejön a házba. Vízes lesz a padló. Újjaj, mit tegyünk, papa malac? Ne aggódjatok! Papa malac egy vödörrel próbálja felfogni a vizet. Szép volt, papa malac. Pofon egyszerű volt. Ó, mi ez? Ó, gyorsan, kell még valami a víz alá. Ügyes vagy, Peppa. Pofon egyszerű. Á! Mama, nagyon hangosan dörög az ég. Semmi baj, gyerekek, ne féljetek. Számoljunk minden dörgés és villámlás között. Minél tovább tudunk számolni, annál messzebb van a vihar. Egy, kettő, három. Ez három. Egy. Kettő, három, négy, öt. Ez öt. A vihar távolodik. A vihar elment. Hurrá! A vihar miatt a kert
tele van sáros pocsolyákkal. Peppa szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Imádom a vihart. Jó sok sáros pocsolyát csinál. Fröccs, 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 fröccs. A fogtündér. Peppa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a spagetti. Micsoda zajok! Végeztem! Akkor maradjatok csöndben. Mi volt ez? Ez egy fog. És honnan jöhetett ki? Peppa, jó lenne, ha tükörben néznél. Oh. Ez az én fogam. És kiesett? Semmi baj, Peppa. Csak egy tejfog volt. Mindenkinek kiesik. Nő helyette új, mama. Igen, persze, Peppa. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fogtündér. Fogtündér? Igen, a fogtündér. Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. A fogtündér elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes pénzérmét. Ha nagy leszek, fogtündér akarok lenni. Ohohoho. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Dino bácsi. Dino bácsi. Gyorsan, Zsoli, lefekvés. Nehogy lemaradjunk a fogtündérről. Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogat mos. Peppa, mit csinálsz? Megmosom a fogam, hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Peppa alig várja az éjszakát. Peppa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó hét, Peppa és Zsoli. Jó hét, mama. Jó hét, papa. Jó hét, kis palackáim. Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért. Ez a fogtündér sokat késik. A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hol van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak nem a fogtündér. Zsoli, te is hallod? Ó, Zsoli. Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Zsoli nem tudott egész reggelig ébren maradni. De én igen. Akkor is fent maradok, és megvárom a fogtündért. Csak nem fogok elaludni. Megjött a fogtündér. De Peppa elaludt. Hello, Peppa. Elfogadod ezt az érmét cserébe a fogacskádért? Milyen csillogó fog? Köszönöm, Peppa. Jó hét. Peppa, Zsoli, ébresztő reggel van. Mi? Én nem is aludtam. Na, itt járt a fogtündér. Nem. Nézzük be a párnád alá. Ide néz, Peppa. A fogtündér itt hagyott neked a fogacskádért egy érmét. Hurrá! Mégis elaludtál, nem igaz? Lehet, hogy pár percre elszundikáltam. De legközelebb fennmaradok reggelig, és meglesem azt a híres fogtündért. A Zsoli buli.
Ma nagy buli lesz az iskolában. Peppa szereti a rendezvényeket. Itt vannak Peppa barátai. Cini Cica, Zsuzsi Bari, Dani Kutyus, Rebeka Nyuszi és Pedro Póni. Sziasztok! Hello! Hello! Szeretem a nagy bulikat. Én is. Mi lesz a legjobb? Az arcfestés. Az a sok lufi. Az ugrálóvár lesz a legjobb. Én mindent szeretek. Jól választottál, Peppa. Később még beszélünk. Akkor később. Zsoli, mondd, te mit szeretnél? Dino bácsi. Grrr. Sajnálom, de itt nincsenek dinoszauruszok, Zsoli. Talán találunk egy nagy dínos lufit. Szerinted létezik dínos lufi, papa malac? Nagyon remélem. Először elmehetünk arcfestést a Zsolival. Hát persze. Nyuszi néni tigrisnek festette ki Peppa barátait. Készen vagy, Zsuzsi. Igazi tigris lettél. Köszönöm, Nyuszi néni. Tetszik a képed, Zsuzsi. Kis cica lettél? Nem, tigris vagyok. Peppa, szeretnéd, ha kifestenélek? Igen, kérem. Lehetnék elefánt. Ó, kicsim, azt nem tudok festeni, de tigrist igen. Jó, legyen tigris. Készen vagy, Peppa, igazi kis tigris. Tigris vagyok. Zsoli, te mi szeretnél lenni? Dino bácsi. Dinoszaurusz? Mit szólnál a tigrishez? Azt jobban tudok. Tigris vagyok. Én is. A tigrisek nem ugatnak. Te honnan tudod? Mert a tigrisek nagymacskák. Én is cica vagyok. Cili, megmutatod, hogy kell tigrisnek lenni? Jól van. A tigrisek nagyon-nagyon lassan osonnak. Aztán hoppá! A tigrisek viszonylag gyakran mosdanak. De ha valahol jól érzik magukat, darombolnak. Sziasztok, gyerekek! Jóságos ég, hisz ezek tigrisek. Megmutatom, milyenek az igazi tigrisek. Na, kis tigrisek, most mit csináljunk? Dino bácsi! Így van. Keressünk Zsolinak egy dínós lufit. Mindenki kaphat egy lufit. Hurrá! Jó napot, gazella asszony. Lufit szeretnénk venni. Csak tessék, nagyon sok fajtával készültünk. Kaphatnék egy elefántosat. Legyen a tiéd, Peppa. Kengurúsat szeretnék. Oroszlánost. Majmosat. Papagájosat. Szerencsétek van, már adom is. És a legfontosabb, egy dínós lufi lenne a kis Zsolinak. Ó, jaj. Azt hiszem, dinoszauruszos lufink sajnos nincsen. Ó. Ne sírj, Zsoli. Van egy ötletem. Kaphatnánk két hosszú lufit? Mindenki ide nézzen! Mit csinál a papa ezekkel a lufikkal? Kitalálja valaki, ez milyen állat? Ez egy kenguru? Nem, hanem... Dino bácsi! Így van, dinoszaurusz. Papa malac csinált egy lufi dínót. Dino bácsi! Irány az ugrálóvár! Peppa nagyon szereti az ugrálót. Minden gyerek imádja az ugrálót. Ez életem legjobb iskolai bulija. Gyerekekre vigyázni! Mama Malac és Papa Malac nem tölti otthon az estét. Nagymami és nagypapi fog vigyázni a gyerekekre. Nagymami! Nagypapi! Nagymami! Nagypapi! Szervusztok, kis drágáim! Sziasztok! Peppa, Zsoli, lefeküdni gyorsan! Jó ét, kis malackáim! Jó ét, szép álmokat! Jó ét, mama!
Jó ég, papa! Milyen aranyosak! Most szépen aludjatok! Igen, mama! Olyan jól neveltek! Mama Malac és Papa Malac elindul otthonról. Peppa és Zsoli annyira jók. Rögtön el is aludtak, ahogy az anyjuk kérte őket. Ez a gyerekvigyázás egyszerű. Zsoli! Zsoli, ébren vagy? Milyen furcsa zajok? Talán megnézhetnénk, mi újság az emeleten. Peppa, Zsoli, ébren vagytok? Nos, igazam volt. Gyorsan elaludtak. Akkor ezek szerint mégsem Peppa és Zsoli csapta azt a hatalmas zajt. Én nem hallok semmit. Azt hiszem, a gyerekek valóban alszanak. Nézzük meg, hogy mi van a tévében. Kertészkedés. Ma a rózsákról fogunk beszélni. Ó, imádom a kertészkedős műsorokat. A Kivcs Gates egy rendkívül tüskés rózsafaj. A meccést kezdjük a virág tetejénél, majd lefelé haladva nyessük le a kis hajtásokat. Nagypapi! Peppa, Zsoli! Már rég aludnotok kéne. Zsoli és én nem vagyunk álmosak. Tévészhetünk veletek. Végül is egy kis tévénézés talán majd elálmosít titeket. Hurrá! A grönlandi rózsa egy ritka és különleges élmény a kertészek számára, de sajnos elég lassan nő mérsékelt éghajlaton. Ez a műsor nagyon unalmas. Nagypapi! Nem játszhatnánk azt, hogy feldobsz, aztán elkapsz minket. Rendben. De mindenki csak egyszer. Ó, nehezebbnek tűnsz, mint régen. Most Zsoli következik. Én jövök. No, ez az. Magasabbra. Nagypapi talán egy kicsit elfáradt. Megvan! Nagymami, fogócskázzunk! Te vagy a fogó! Kapjál, ha tudsz! Mama Malac és Papa Malac hazaért. Remélem, a mi kis malackáink már alszanak. Ha-hú! Van itt valaki? A kicsik valóban alszanak, és a nagyok is. Ahó! Peppa és Zsoli nagyon izgatott ma reggel, hiszen esik a hó. Mama, kimehetünk a hóba játszani? Igen, de kint nagyon hideg van. Melegen öltözzetek fel. Hurrá! És ne feledkezzetek meg a sárról, kesztyűről, sapkáról. Nagyon lehűlt a levegő. Peppa és Zsoli felveszi a sapkát, sálat és a kesztyűt. Gyere, Zsoli! Peppa és Zsoli lábnyomokat gyárt a hóban. Peppa és Zsoli imád lábnyomokat gyártani. Oh! Jajaj!
se vicces. Jolly, hógolyozzunk. Peppa gyúrt egy hógolyót. Peppa és Jolly nagyon jól szórakozik. Jolly, gyere vissza, te malac! Hűha, úgy látszik, kicsit eldurvult a játék. Ne haragudj! Jolly, építsünk hóembert! Peppa és Jolly hóembert épít. Először a testét. Jolly, ez lesz a hóember teste. Aztán pedig a fejét. És most jön a karja, a szeme és a szája. Jolly talált ágakat a karoknak. Peppa talált köveket a szájnak és a szemeknek. Ez az arca. Már csak a hóember orra hiányzik. Peppa hozott egy répát. Ebből lesz a hóember orra. A hóember boldognak látszik, de előfordulhat, hogy fázik. A hóembernek kéne valami roha, hogy felmelegedjen. Jolly talált pár ruhát, amit ráadhatnak a hóemberre. A hóembernek lett kalapja, sálja és kesztyűje. Mama, papa, gyertek gyorsan! Mama malacon is van sapka, sál meg kesztyű. Soha életemben nem láttam ilyen szép hóembert. Papa malac, mintha fázna. Miért nincs rajta sem sál, sem kesztyű, sem sapka? Papa malac, miért nem hord a sapkát, sálat és kesztyűt? Nem tudom, hol vannak. Sehol sem találom. Azt hiszem, tudom, hová tűntek a papa téli ruhái. A papa kesztyűje, sapkája és sálja a hóembert melegíti. Az áruha. Peppa és Jolly a szülői hálóban játszik. Ez meg mi? Peppa talált egy doboz ruhát. Ez a papa kalapja. Ez meg a mama ruhája. Jolly, öltözzünk be, mi leszünk a saját szüleink. Tessék a kalap. És a papa kabátja. Szia, papa malac! Most én jövök. Felveszem a mama ruháját. És a mama kalapját. Papa malac, hol van a cipőd? Én is keresek valamit. Még nem vagyok olyan mutatós, mint mama malac. Peppa megtalálta mama sminkészletét. Aha! Csak egy kis púder. Gyönyörű. Még egy kis rúzs.
Mama malac? Gyere, papa malac, menjünk dolgozni. Mama a számítógépnél ül. Hello, Peppa. Hello, Zsoli. Már elnézést kérek. Peppa, csak köszöntem. De én nem Peppa vagyok, hanem Mama Malac. Ó, persze, hogy ne. Szervusz, Mama. Szervusz. Ő pedig Papa Malac. Zsoli. Téged is látlak, Papa Malac. Elnézést, de nagyon sok ma a dolgom. Halló? Igen? Jó napot, nem kérünk. Mondom nem, kösz, viszlát. Peppa élvezi, hogy a mama bűrébe bújhat. De Zsoli unatkozik egy kicsit. Bocs, Papa Malac, mindjárt kész vagyok. Na, kész is. Gyere, Papa Malac, ideje neked is dolgoznod. Viszlát, Papa és Mama Malac. Szervusz! Papa Malac felássa a kertet. Hello, Peppa! Hello, Zsoli! Nem vagyok Peppa, Mama Malac vagyok, ő pedig Papa Malac. Papa Malac dolgozni szeretne. Ez kedves tőled, Peppa. Csak óvatosan, nagyon mély már a gödör. Remélem, nem a legszebb ruhádban jöttél ki gödröt ásni, papa. Én is nagyot akarok röffenteni. Hoztam egy kis fagyit. Fagyi! Peppa, Zsoli, evés előtt vegyétek le a koszos ruháitokat. Én Mama Malac vagyok, ő pedig Papa Malac. Biztos? Igen. Akkor hol van Peppa és Zsoli? Nem tudjuk. Elég nagy kár, mert a kedvenc fagyjukat hoztam. De ha nem találjuk meg őket... Itt vagyunk! Peppa, Zsoli, hát itt vagytok. Igen, mama, csak úgy tettünk, mintha mi lennénk a szüleink. Jól átvertek minket. Kincsvadászat! Nagyapi és nagymami kincsvadászatot készítettek elő az unokáknak. Nagymami megrajzolja a térképet. Nagyapi elássa a kincset a kertben egy titkos helyen. Nagyapi, elkészültél? Peppa és Zsoli mindjárt itt lesz. Csak semmi pánik, nagymami. Megjött Peppa és családja. Gyorsan, nagypapi, itt vannak. Ó, mindjárt kész. Nagyapi az utolsó pillanatban lett kész. Nagymami, megjöttünk. Mamami. Szervusztok, malackáim. Nagyapi. Papapi. Ó, kicsit engerészek. Peppa, Zsoli, ma kincsvadászatot játszunk. Valahol a kertben el van ásva a nagy kincs. Hű, kincs. De hol van? Még meg kell keresnetek. Tessék, egy térkép Peppának. És Zsoli megkapja a kalózkalapom. Ahoj, Zsoli kapitány! Elég bonyolult ez a térkép. Papa, segítesz? Szívesen segítek, Peppa. Ebben jó vagyok. Nem is annyira könnyű. Papa Malac fejjel lefelé tartott. Talán fordítsd meg? Igen, észrevettem. Egyszerű. A piros kereszt jelöli a kincs helyét. De hol van a kertben ez a két almafa? Nem tudom. Segítsünk nektek? Igen, léci. Az első nyom üvegben van. De hol lehet a palack? Látom már. Hihihi.
Peppa megtalálta az első nyomot. Egy üzenet a palackban. Ide nézzetek! Palackposta! Ügyes vagy, Peppa! Olvassuk el, mi áll benne. Ó, egy kalózhajóról érkezett. Mama, elolvasod a kalózok írását? Ez a kalóz elég olvashatatlanul ír. A kalózok írásában nincs semmi baj. Nem tudom kibogozni. A kalóz azt írta, hogy kövessétek a nyilakat. A nyilakat? Zsoli megtalálta a nyomot. Faágakból kirakott nyilakat. Nézzétek, erre mutatnak. Peppa és Zsoli követi a nyilakat. Nézd, Zsoli, egy kulcs. Peppa ismét nyomot talált. Egy kulcs. Ügyes vagy, Peppa. Már csak a ládát kell megtalálnotok. Ehhez a kulcshoz. De már nincsen több nyom. Vess még egy pillantást a térképre. Nézd, Peppa, a rajzon két almafát látsz. Itt egy almafa. Á, és itt is egy almafa. Akkor itt kell lennie a kincsnek is. Nézzük meg. Ajjaj, szerintem itt nem lesz semmi. Várjatok, hallok valamit. A kincs! Hurrá! Jól van, ügyes! És nálam van a láda kulcsa. Ó, el sem tudom hinni. Aranypénzek! Mekkora szerencsénk van. Még annál is nagyobb, Peppa malac. Ha jobban megnézed, csokoládét rejtenek. Mindenkinek jut egy aranycsoki tallér. Peppa és Zsoli imádja a csokoládét. Minden malac szereti a csokoládét. Nagymami, nagyapi, ez volt életem legjobb kincsvadászata. Chloe az unokatesóm. Peppa és Zsoli a kertben játszik. Ide nekem, Zsoli! Túl erősen dobtad a labdát, Zsoli. A szabály szerint én nyertem. Most én jövök. Megint én nyertem. Peppa, Zsoli, ma eljön hozzánk az unokatestvéretek Chloe. Hurrá, Chloe unokatesó! Zsoli, Chloe nagy lány már, mint én. Úgyhogy ne keseredj el, ha téged túl kicsinek talál majd a játékhoz. Biztos, hogy Chloe mindkettőtökkel játszani fog. Megjött Chloe! Nagynéni elhozta Chloe-t egy napra Peppáékhoz. Chloe, Peppa és Zsoli unokatestvére. Chloe egy kicsit idősebb, mint Peppa és Zsoli. Szia, Chloe! Szia, Peppa! Szia, Zsoli! Később találkozunk. Akartok játszani? Igen, fogócskázzunk. Peppa szeret fogócskázni. Ti még mindig fogócskáztok? Az a játék kisbabáknak való. Ó, mi is csak azért szoktuk játszani, mert Zsoli nagyon szereti. Rendben, akkor játsszuk Zsoli kedvéért. Rendesen játszátok, vagy a dedós szabályokkal? Rendesen. Én kezdem. Peppa, te vagy a fogó. Kapj el, ha tudsz. Peppa a fogó. El kell kapni a Chloe-t és Zsolit. Kapj el! Zsoli, könnyedén el tudlak kapni téged, olyan kicsi vagy. Ez így nem ér. Te segítesz Zsolinak. Persze, mert olyan kicsi. Akarod, hogy neked is segítsek? Nem, nem kell segítség. Én is olyan nagy vagyok, mint te. Gyerünk már, Peppa. Próbálj meg elkapni. Úgysem kapsz el. Kapj el minket. Ez egy buta játék. Nem játszhatnánk valami mást? Rendben. Tudok egy igazán jó, nagyoknak való játékot. A neve Ravaszróka. Ravaszróka? Én ravaszrókát akarok játszani. Az mi? Az egyikünk lesz a ravaszróka. A többiek meg mögötte osonnak. Én akarok ravaszróka lenni. Peppa lett a ravaszróka. Ő elfordul, a többiek pedig a háta mögött ólálkodnak. De ha Peppa megfordul és észrevesz valakit, vissza kell menniük a kezdővonalra. Zsoli, megláttalak! Menj vissza a starthoz! Menj!
Megvagy! Nyertem! Még nem voltam kész, amikor léptél. A szabályok szerint bármikor indulhatok. Nem igaz, Zsoli? Most Chloe lesz a ravaszróka. Pepának és Zsolinak nagyon óvatosnak kell lennie. Wow! Pepa, megláttalak. Vissza az elejére. Ez nem ér. Túl sokáig néztél. A szabályok szerint addig nézek, ameddig csak akarok. Vissza az elejére. Zsoli a nyertes. Nem játszhatnánk mást? De igen. De csak felnőtt játékot. Megvan! Játsszuk a kedvenc játékomat. Nagyon felnőttes. Zsoli, tudod, mi Pepa kedvenc játéka? Pepa kedvenc játéka a sáros pocsolyákban való ugrálás. Zsoli, ha pocsolyában akarsz ugrálni, föl kell venned a csizmádat. Neked is hoztam egy pár szép csizmát, Chloe. Túl nagy vagyok ahhoz, hogy pocsolyákban ugráljak. Ó, akkor én is. Zsoli szeret pocsolyákban ugrálni. Titokban Pepa is szeretett volna ugrálni a sárban, de idősebbnek akar tűnni. Úgy hallom, itt pocsolya ugráló verseny folyik. Mama Malac és Papa Malac szeret pocsolyában ugrálni. Jó munkának tűnik. Igen. Tényleg az? Talán van egy szabály, ami szerint a nagylányok is ugrálhatnak pocsolyákban. Igen, biztosan van. Versenyezzünk! Versenyezzünk! Pepa és Chloe szeret sáros pocsolyában ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyában ugrálni. Még a nagylányok is. A vihar! Egy kellemes, meleg nap a mai. Pepa és Zsoli piknikezik. Itt van neked egy kis narancslé, Maci. Mit mondasz? Nagyon köszönöm, Pepa. Nagyon szívesen, Maci. Itt van neked egy kis narancslé, Dino bácsi. Mit is mondtál? Grrr. Neked is nagyon szívesen, Dino bácsi. Szeretne Maci úr vagy Dino bácsi egy kis süteményt? Nem vagyunk éhesek. Pepa és Zsoli az összes sütit megehetik. Köszönöm, Maci! Mi ez a furcsa zaj? Pepa! Zsoli! Gyorsan, gyertek be a házba! Mama, olyan furcsa hangot hallottunk! Dörög az ég, Pepa. Azt jelenti, sok villám lesz nagyon nagy esővel. Gyorsan be a házba, mielőtt esni kezd! Ne aggódjatok! Még nagyon messze van innen ez a vihar. Az ég egyre sötétebb és sötétebb. Hatalmas vihar készülődik. Pepa, Zsoli, az összes játékot behoztátok a kertből. Dino bácsi! Jól van, Dino bácsi biztonságban van. Maci! Macit a kertben felejtettem! Vizes lesz! Ne aggódj, Pepa! Papa Malac megmenti Macit! Jobb, ha sietsz, Papa Malac, mindjárt esni fog az eső. Én mindent tudok az ivatarokról. Még sokáig nem esik. Ahogy gondoltam, még sok idő van, mire elered. Szegény Maci, bőrigázott. Igen, szegény Maci, szárítsuk meg. Szegény Maci. Kész is vagy, Maci, megszáradtál. Pepci, mi lesz szegény papával? Én is bőrigáztam. Ó, ne haragudj, Papa Malac, megszárítunk. Meg is vagy, Papa Malac. Szépen és szárazon. Az eső bejön a házba. Vízes lesz a padló. Újjaj, mit tegyünk, Papa Malac? Ne aggódjatok! Papa Malac egy vödörrel próbálja felfogni a vizet. Szép volt, Papa Malac. Pofon egyszerű volt. Mi ez? Oh,
Gyorsan! Kell még valami a víz alá. Ügyes vagy, Peppa. Pofon egyszerű. Á! Mama, nagyon hangosan dörög az íg. Semmi baj, gyerekek, ne féljetek. Számoljunk minden dörgés és villámlás között. Minél tovább tudunk számolni, annál messzebb van a vihar. Egy, kettő, három. Ez három. Egy, kettő, három, négy, öt. Ez öt. A vihar távolodik. A vihar elment. Hurrá! A vihar miatt a kert tele van sáros pocsolyákkal. Peppa szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Imádom a vihart. Jó sok sáros pocsolyát csinál. Fröccs, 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 fröccs. A fogtündér. Peppa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a spagetti. Micsoda zajok! Végeztem! Akkor maradjatok csöndben. Mi volt ez? Ez egy fog. És honnan jöhetett ki? Peppa, jó lenne, ha tükörbe néznél. Oh. Ez az én fogam. És kiesett? Semmi baj, Peppa. Csak egy tejfog volt. Mindenkinek kiesik. Nő helyette új, mama. Igen, persze, Peppa. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fogtündér. Fogtündér? Igen, a fogtündér. Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. A fogtündér elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes pénzérmét. Ha nagy leszek, fogtündér akarok lenni. Ohohoho. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Dino bácsi. Dino bácsi. Gyorsan, Zsoli, lefekvés. Nehogy lemaradjunk a fogtündérről. Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogat mos. Peppa, mi csinálsz? Megmosom a fogam, hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Peppa alig várja az éjszakát. Peppa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó ét, Peppa és Zsoli. Jó ét, mama. Jó ét, papa. Jó ét, kis palackáim. Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért. Ez a fogtündér sokat késik. A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hogy van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak nem a fogtündér. Zsoli, te is hallod? Ó, Zsoli. Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Zsoli nem tudott egész reggelig ébren maradni, de én igen. Akkor is fent maradok, és megvárom a fogtündért. Csak nem fogok elaludni. Megjött a fogtündér. De Peppa elaludt. Hello, Peppa! Elfogadod ezt az érmét cserébe a fogacskádért?
Milyen csillogó fog? Köszönöm, Peppa. Jó hét. Peppa, Zsoli, ébresztő reggel van. Mi? Én nem is aludtam. Na, itt járt a fogtüntér? Nem. Nézzük be a párnád alá. Ide néz, Peppa. A fogtündér itt hagyott neked a fogacskádért egy érmét. Hurrá! Mégis elaludtál, nem igaz? Lehet, hogy pár percre elszundikáltam, de legközelebb fennmaradok reggelig, és meglesem azt a híres fogtündért. A suli buli. Ma nagy buli lesz az iskolában. Peppa szereti a rendezvényeket. Itt vannak Peppa barátai. Cili Cica, Zsuzsi Bari, Dani Kutyus, Rebeka, Nyuszi és Pedro Póni. Sziasztok! Hello! Hello! Szeretem a nagy bulikat. Én is. Mi lesz a legjobb? Az arcfestés. Az a sok lufi. Az ugrálóvár lesz a legjobb. Én mindent szeretek. Jól választottál, Peppa. Később még beszélünk. Akkor később. Zsoli, mondd te, mit szeretnél? Dino bácsi! Grrr. Sajnálom, de itt nincsenek dinoszauruszok, Zsoli. Talán találunk egy nagy dínos lufit? Szerinted létezik dínos lufi, Papa Malac? Nagyon remélem. Először elmehetünk arcfestést a Zsolival. Hát persze. Nyuszi néni tigrisnek festette ki Peppa barátait. Készen vagy, Zsuzsi. Igazi tigris lettél. Köszönöm, Nyuszi néni. Hű, tetszik a képet, Zsuzsi. Kis cica lettél? Nem, tigris vagyok. Peppa, szeretnéd, ha kifestenélek? Igen, kérem. Lehetnék elefánt. Ó, kicsim, azt nem tudok festeni, de tigrist igen. Jó, legyen tigris. Készen vagy, Peppa, igazi kis tigris. Tigris vagyok. Zsoli, te mi szeretnél lenni? Dino bácsi. Dinoszaurusz? Mit szólnál a tigrishez? Azt jobban tudok. Tigris vagyok. Én is. A tigrisek nem ugatnak. Te honnan tudod? Mert a tigrisek nagymacskák. Én is cica vagyok. Cili, megmutatod, hogy kell tigrisnek lenni? Jól van. A tigrisek nagyon-nagyon lassan osonnak. Aztán hoppá! A tigrisek viszonylag gyakran mosdanak. De ha valahol jól érzik magukat, darambolnak. Sziasztok, gyerekek! Jóságos ég, hisz ezek tigrisek. Megmutatom, milyenek az igazi tigrisek. Na, kis tigrisek, most mit csináljunk? Dino bácsi! Így van! Keressünk Zsolinak egy dínós lufit. Mindenki kaphat egy lufit. Hurrá! Jó napot, gazella asszony! Lufit szeretnénk venni. Csak tessék, nagyon sok fajtával készültünk. Kaphatnék egy elefántosat. Legyen a tiéd, Peppa. Kengurúsat szeretnék. Oroszlánost. Majmosat. Papagájosat. Szerencsétek van, már adom is. És a legfontosabb, egy dínós lufi lenne a kis Zsolinak. Ó, jaj. Azt hiszem, dinoszauruszos lufink sajnos nincsen. Ó. Ne sírj, Zsoli. Van egy ötletem. Kaphatnánk két hosszú lufit? Mindenki ide nézzen! Mit csinál a papa ezekkel a lufikkal? Kitalálja valaki, ez milyen állat? Ez egy kenguru? Nem, hanem... Dino bácsi! Így van, dinoszaurusz.
Papa Malac csinált egy Luffy dinót. Dino bácsi! Irány az ugrálóvár! Peppa nagyon szereti az ugrálót. Minden gyerek imádja az ugrálót. Ez életem legjobb iskolai bugia. Gyerekekre vigyázni! Mama Malac és Papa Malac nem tölti otthon az estét. Nagymami és nagypapi fog vigyázni a gyerekekre. Nagymami! Nagypapi! Nagymami! Nagypapi! Szervusztok, kis drágáim! Sziasztok! Peppa, Zsoli, lefeküdni gyorsan! Jó ét, kis malackáim! Jó ét, szép álmokat! Jó ét, mama! Jó ét, papa! Milyen aranyosak! Most szépen aludjatok! Igen, mama! Olyan jól neveltek! Mama Malac és Papa Malac elindul otthonról. Peppa és Zsoli annyira jók. Rögtön el is aludtak, ahogy az anyjuk kérte őket. Ez a gyerekvigyázás egyszerű. Zsoli! Zsoli, ébren vagy? Milyen furcsa zajok? Talán megnézhetnénk, mi újság az emeleten. Peppa, Zsoli, ébren vagytok? Nos, igazam volt. Gyorsan elaludtak. Akkor ezek szerint mégsem Peppa és Zsoli csapta azt a hatalmas zajt. Én nem hallok semmit. Azt hiszem, a gyerekek valóban alszanak. Nézzük meg, hogy mi van a tévében. Kertészkedés. Ma a rózsákról fogunk beszélni. Ó, imádom a kertészkedős műsorokat. A Kivz Gates egy rendkívül tüskés rózsafaj. A meccést kezdjük a virág tetejénél, majd lefelé haladva nyessük le a kis hajtásokat. Nagypapi! Peppa, Zsoli! Már rég aludnotok kéne. Zsoli és én nem vagyunk álmosak. Tévészhetünk veletek. Végül is egy kis tévénézés talán majd elálmosít titeket. Hurrá! A grönlandi rózsa egy ritka és különleges élmény a kertészek számára, de sajnos elég lassan nő mérsékelt éghajlaton. Ez a műsor nagyon unalmas. Nagypapi! Nem játszhatnánk azt, hogy feldobsz, aztán elkapsz minket. Rendben. De mindenki csak egyszer. Nehezebbnek tűnsz, mint régen. Most Zsoli következik. Én jövök. No, ez az. Magasabbra. Nagypapi talán egy kicsit elfáradt. Megvan! Nagymami, fogócskázzunk! Te vagy a fogó! Kapjál, ha tudsz! Úgyse kapsz el! Mama Malac és Papa Malac hazaért. Remélem, a mi kis malackáink már alszanak. Ha-hú! Van itt valaki? A kicsik valóban alszanak, és a nagyok is. Ahó!
Peppa és Zsoli nagyon izgatott ma reggel, hiszen esik a hó. Mama, kimehetünk a hóba játszani? Igen, de kint nagyon hideg van. Melegen öltözzetek fel. Hurrá! És ne feledkezzetek meg a sárról, kesztyűről, sapkáról! Nagyon lehűlt a levegő. Peppa és Zsoli felveszi a sapkát, sálat és a kesztyűt. Gyere, Zsoli! Peppa és Zsoli lábnyomokat gyárt a hóban. Peppa és Zsoli imád lábnyomokat gyártani. Jajaj! Kicsit se vicces! Zsoli, hógolyozzunk! Peppa gyúrt egy hógolyót. Peppa és Zsoli nagyon jól szórakozik. Zsoli, gyere vissza, te malac! Hűha, úgy látszik, kicsit eldurvult a játék. Ne haragudj! Zsoli, építsünk hóembert! Peppa és Zsoli hóembert épít. Először a testét. Zsoli, ez lesz a hóember teste. Aztán pedig a fejét. És most jön a karja, a szeme és a szája. Zsoli talált ágakat a karoknak. Peppa talált köveket a szájnak és a szemeknek. Ez az arca. Már csak a hóember orra hiányzik. Peppa hozott egy répát. Ebből lesz a hóember orra. A hóember boldognak látszik, de előfordulhat, hogy fázik. A hóembernek kéne valami roha, hogy felmelegedjen. Zsoli talált pár ruhát, amit ráadhatnak a hóemberre. A hóembernek lett kalapja, sálja és kesztyűje. Mama, papa, gyertek gyorsan! Mama malacon is van sapka, sál meg kesztyű. Soha életemben nem láttam ilyen szép hóembert. Papa malac, mintha fázna. Miért nincs rajta sem sál, sem kesztyű, sem sapka? Papa malac, miért nem hordasz sapkát, sálat és kesztyűt? Nem tudom, hol vannak. Sehol sem találom. Azt hiszem, tudom, hová tűntek a papa téli ruhái. A papa kesztyűje, sapkája és sálja a hóembert melegíti. Az áruha. Peppa és Zsoli a szülői hálóban játszik. Ez meg mi? Peppa talált egy doboz ruhát. Hű, ez a papa kalapja. Ez meg a mama ruhája. Zsoli, öltözzünk be, mi leszünk a saját szüleink. Tessék a kalap. És a papa kabátja. Szia!
papa malac. Most én jövök. Felveszem a mama ruháját. És a mama kalapját. Papa malac, hol van a cipőd? Én is keresek valamit. Még nem vagyok olyan mutatós, mint mama malac. Peppa megtalálta mama sminkkészletét. Aha! Csak egy kis púder. Gyönyörű. Még egy kis rúzs. Milyen szép mama malac. Gyere, papa malac, menjünk dolgozni. Mama a számítógépnél ül. Hello, Peppa. Hello, Jolie. Már elnézést kérek. Peppa, csak köszöntem. De én nem Peppa vagyok, hanem mama malac. Ó, persze, hogy ne. Szervusz, mama. Szervusz. Ő pedig papa malac. Zsoli? Téged is látlak, papa malac. Elnézést, de nagyon sok ma a dolgom. Halló? Igen? Jó napot, nem kérünk. Mondom nem, kösz viszlát. Peppa élvezi, hogy a mama bűrébe bújhat. De Zsoli unatkozik egy kicsit. Bocs, papa malac, mindjárt kész vagyok. Na, kész is. Gyere, papa malac, ideje neked is dolgoznod. Viszlát, papa és mama malac. Szervusz! Papa malac felássa a kertet. Hello, Peppa. Hello, Zsoli. Nem vagyok Peppa, mama malac vagyok. Ő pedig papa malac. Papa malac dolgozni szeretne. Ez kedves tőled, Peppa. Csak óvatosan, nagyon mély már a gödör. Remélem, nem a legszebb ruhádban jöttél ki gödröt ásni, papa. Én is nagyot akarok röffenteni. Hoztam egy kis fagyit. Fagyi! Peppa, Zsoli, evés előtt vegyétek le a koszos ruháitokat. Én mama malac vagyok, ő pedig papa malac. Biztos? Igen. Akkor hol van Peppa és Zsoli? Nem tudjuk. Elég nagy kár, mert a kedvenc fagyjukat hoztam. De ha nem találjuk meg őket... Itt vagyunk! Peppa, Zsoli, hát itt vagytok. Igen, mama, csak úgy tettünk, mintha mi lennénk a szüleink. Jól átvertek minket. Kincsvadászat! Nagyapi és nagymami kincsvadászatot készítettek elő az unokáknak. Nagymami megrajzolja a térképet. Nagyapi elássa a kincset a kertben egy titkos helyen. Nagyapi, elkészültél? Peppa és Zsoli mindjárt itt lesz. Csak semmi pánik, nagymami. Megjött Peppa és családja. Gyorsan, nagypapi, itt vannak. Ó, mindjárt kész. Nagyapi az utolsó pillanatban lett kész. Nagymami, megjöttünk. Mamami. Szervusztok, malackáim. Nagyapi. Papapi. Ó, kicsit engerészek. Peppa, Zsoli, ma kincsvadászatot játszunk. Valahol a kertben el van ásva a nagy kincs. Kincs?
De hol van? Még meg kell keresnetek. Tessék, egy térkép Pepának. És Zsoli megkapja a kalózkalapom. Ahoj, Zsoli kapitány! Elég bonyolult ez a térkép. Papa, segítesz? Szívesen segítek, Pepa. Ebben jó vagyok. Nem is annyira könnyű. Papa malac fejjel lefelé tartott. Talán fordítsd meg? Igen, észrevettem. Egyszerű. A piros kereszt jelöli a kincs helyét. De hol van a kertben ez a két almafa? Nem tudom. Segítsünk nektek? Igen, léci. Az első nyom üvegben van. De hol lehet a palack? Látom már. Pepa megtalálta az első nyomot. Egy üzenet a palackban. Ide nézzetek, palackposta. Ügyes vagy, Pepa. Olvassuk el, mi áll benne. Ó, egy kalózhajóról érkezett. Mama, elolvasod a kalózok írását? Ez a kalóz elég olvashatatlanul ír. A kalózok írásával nincs semmi baj. Nem tudom kibogozni. A kalóz azt írta, hogy kövessétek a nyilakat. A nyilakat? Zsoli megtalálta a nyomot. Faágakból kirakott nyilakat. Nézzétek, erre mutatnak. Pepa és Zsoli követi a nyilakat. Nézd, Zsoli, egy kulcs. Pepa ismét nyomot talált. Egy kulcs. Ügyes vagy, Pepa. Már csak a ládát kell megtalálnotok. Ehhez a kulcshoz. De már nincsen több nyom. Vesz még egy pillantást a térképre. Nézd, Pepa, a rajzon két almafát látsz. Itt egy almafa. És itt is egy almafa. Akkor itt kell lennie a kincsnek is. Nézzük meg. Ajjaj, szerintem itt nem lesz semmi. Várjatok, hallok valamit. A kincs! Hurrá! Jól van, ügyes! És nálam van a láda kulcsa. Ó, el sem tudom hinni. Aranypénzek! Mekkora szerencsénk van. Még annál is nagyobb, Papa Malac. Ha jobban megnézed, csokoládét rejtenek. Mindenkinek jut egy aranycsoki tallér. Pepa és Zsoli imádja a csokoládét. Minden malac szereti a csokoládét. Nagy mami, nagy api, ez volt életem legjobb kincsvadászata. Chloe az unokatesóm. Pepa és Zsoli a kertben játszik. Ide nekem, Zsoli! Túl erősen dobtad a labdát, Zsoli. A szabály szerint én nyertem. Most én jövök. Megint én nyertem. Pepa, Zsoli, ma eljön hozzánk az unokatestvéretek Chloe. Hurrá, Chloe unokatesó! Zsoli, Chloe nagy lány már, mint én, úgyhogy ne keseredj el, ha téged túl kicsinek talál majd a játékhoz. Biztos, hogy Chloe mindkettőtökkel játszani fog. Megjött Chloe! Nagynéni elhozta Chloe-t egy napra Pepáékhoz. Chloe, Pepa és Zsoli unokatestvére. Chloe egy kicsit idősebb, mint Pepa és Zsoli. Szia, Chloe! Szia, Pepa! Szia, Zsoli! Később találkozunk. Akartok játszani? Igen, fogócskázzunk. Pepa szeret fogócskázni. Ti még mindig fogócskáztok, az a játék kisbabáknak való. Mi is csak azért szoktuk játszani, mert Zsoli nagyon szereti. Rendben, akkor játsszuk Zsoli kedvéért. Rendesen játszátok, vagy a dedós szabályokkal? Rendesen. Én kezdem. Pepa, te vagy a fogó. Kapjál, ha tudsz. Pepa a fogó. El kell kapni a Chloe-t és Zsolit. Kapj el! Zsoli, könnyedén el tudlak kapni téged, olyan kicsi vagy. Ez így nem ér. Te
te segítesz Zsolinak. Persze, mert olyan kicsi. Akarod, hogy neked is segítsek? Nem, nem kell segítség. Én is olyan nagy vagyok, mint te. Gyerünk már, Peppa. Próbálj meg elkapni. Úgy sem kapsz el. Kapj el minket. Ez egy buta játék. Nem játszhatnánk valami mást? Rendben. Tudok egy igazájú, nagyoknak való játékot. A neve Ravaszróka. Ravaszróka? Én Ravaszrókát akarok játszani. Az mi? Az egyikünk lesz a Ravaszróka. A többiek meg mögötte osonnak. Én akarok Ravaszróka lenni. Peppa lett a Ravaszróka. Ő elfordul, a többiek pedig a háta mögött ólálkodnak. De ha Peppa megfordul és észrevesz valakit, vissza kell menniük a kezdővonalra. Zsoli, megláttalak! Menj vissza a starthoz! Megvagy! Nyertem! Még nem voltam kész, amikor léptél. A szabályok szerint bármikor indulhatok. Nem igaz, Zsoli? Most Chloe lesz a Ravaszróka. Peppának és Zsolinak nagyon óvatosnak kell lennie. Wow! Peppa, megláttalak! Vissza az elejére! Ez nem ér! Túl sokáig néztél. A szabályok szerint addig nézek, ameddig csak akarok. Vissza az elejére. Zsoli a nyertes. Nem játszhatnánk mást? De igen. De csak felnőtt játékot. Megvan. Játsszuk a kedvenc játékomat. Nagyon felnőttes. Zsoli, tudod, mi Peppa kedvenc játéka? Peppa kedvenc játéka a sáros pocsolyákban való ugrálás. Zsoli, ha pocsolyában akarsz ugrálni, föl kell venned a csizmádat. Neked is hoztam egy pár szép csizmát, Chloe. Túl nagy vagyok ahhoz, hogy pocsolyákban ugráljak. Ó, akkor én is. Zsoli szeret pocsolyákban ugrálni. Titokban Peppa is szeretett volna ugrálni a sárban, de idősebbnek akar tűnni. Úgy hallom, itt pocsolya ugráló verseny folyik. Mama Malac és Papa Malac szeret pocsolyában ugrálni. Jó munkának tűnik. Igen, tényleg az. Talán van egy szabály, ami szerint a nagylányok is ugrálhatnak pocsolyákban. Igen, biztosan van. Versenyezzünk! Versenyezzünk! Peppa és Chloe szeret sáros pocsolyában ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyában ugrálni. Még a nagylányok is. A vihar! Egy kellemes, meleg nap a mai. Peppa és Zsoli piknikezik. Itt van neked egy kis narancslé, Maci. Mit mondasz? Nagyon köszönöm, Peppa. Nagyon szívesen, Maci. Itt van neked egy kis narancslé, Dino bácsi. Mit is mondtál? Grrr. Neked is nagyon szívesen, Dino bácsi. Szeretne Maci úr vagy Dino bácsi egy kis süteményt? Nem vagyunk éhesek. Peppa és Zsoli az összes sütit megehetik. Köszönöm, Maci. Mi ez a furcsa zaj? Peppa, Zsoli, gyorsan gyertek be a házba! Mama, olyan furcsa hangot hallottunk! Dörög az ég, Peppa. Azt jelenti, sok villám lesz nagyon nagy esővel. Gyorsan be a házba, mielőtt esni kezd! Ne aggódjatok! Még nagyon messze van innen ez a vihar. Az ég egyre sötétebb és sötétebb. Hatalmas vihar készülődik. Peppa, Zsoli, az összes játékot behoztátok a kertből. Dino bácsi! Jól van, Dino bácsi biztonságban van. Maci! Macit a kertben felejtettem! Vizes lesz! Ne aggódj, Peppa! Papa Malac megmenti Macit. Jobb, ha sietsz, Papa Malac, mindjárt esni fog az eső. Én mindent tudok az ivatarokról. Még sokáig nem esik. Ahogy gondoltam, még sok idő van, mire elered. Szegény Maci, bőri
Igen, szegény Maci. Szárítsuk meg. Szegény Maci. Kész is vagy, Maci, megszáradtál. Pepci, mi lesz szegény papával? Én is bőrigáztam. Ó, ne haragudj, papa malac, megszárítunk. Meg is vagy, papa malac, szépen és szárazon. Az eső bejön a házba. Vízes lesz a padló. Újjaj, mit tegyünk, papa malac? Ne aggódjatok. Papa malac egy vödörrel próbálja felfogni a vizet. Szép volt, papa malac. Pofon egyszerű volt. Ó, mi ez? Ó, gyorsan, kell még valami a víz alá. Ügyes vagy, Peppa. Pofon egyszerű. Á, mama, nagyon hangosan dörög az ég. Semmi baj, gyerekek, ne féljetek. Számoljunk minden dörgés és villámlás között. Minél tovább tudunk számolni, annál messzebb van a vihar. Egy, kettő, három. Ez három. Egy, kettő, három, négy, öt. Ez öt. A vihar távolodik. A vihar elment. Hurrá! A vihar miatt a kert tele van sáros pocsolyákkal. Peppa szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Imádom a vihart. Jó sok sáros pocsolyát csinál. Fröccs, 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 fröccs! A fogtündér. Peppa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a spagetti. Micsoda zajok! Végeztem! Akkor maradjatok csöndben. Mi volt ez? Ez egy fog. És honnan jöhetett ki? Peppa, jó lenne, ha tükörben néznél. Oh. Ez az én fogam. És kiesett? Semmi baj, Peppa. Csak egy tejfog volt. Mindenkinek kiesik. Nő helyette új, mama. Igen, persze, Peppa. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fogtündér. Fogtündér? Igen, a fogtündér. Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. A fogtündér elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes pénzérmét. Ha nagy leszek, fogtündér akarok lenni. Oh-oh-oh-oh. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Dino bácsi! Dino bácsi! Gyorsan, Zsoli, lefekvés! Nehogy lemaradjunk a fogtündérről! Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogat mos. Peppa, mit csinálsz? Megmosom a fogam, hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Peppa alig várja az éjszakát. Peppa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó hét, Peppa és Zsoli. Jó hét, mama. Jó hét, papa. Jó hét, kis palackáim. Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért. Ez a fogtündér sokat késik.
A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hogy van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak nem a fogtündér. Zsoli, te is hallod? Ó, Zsoli! Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Zsoli nem tudott egész reggelig ébren maradni, de én igen. Akkor is fent maradok, és megvárom a fogtündért. Csak nem fogok elaludni. Megjött a fogtündér. De Peppa elaludt. Hello, Peppa! Elfogadod ezt az érmét cserébe a fogacskádért? Milyen csillogó fog! Köszönöm, Peppa! Jó hét! Peppa, Zsoli, ébresztő reggel van! Mi? Én nem is aludtam! Na, itt járt a fogtündér? Nem! Nézzük be a párnád alá! Ide néz, Peppa! A fogtündér itt hagyott neked a fogacskádért egy érmét! Hurrá! Mégis elaludtál, nem igaz? Lehet, hogy pár percre elszundikáltam, de legközelebb fennmaradok reggelig, és meglesem azt a híres fogtündért.